Ma nagyon csinos. Kösz. Mert lemondja a kezelést? Nem, Kevin. Evan! Evan? Evan. Akkor talán csináljuk ott? Nem veszi fel? Nem. Szóval nem veszi fel a telefont. Én tudtam, hogy nem tudom majd elérni a nász útját, de maga hazudott. Tudja mit? Felveszem. Mi van? Mi? $10,000? Mire? Lapos hal? Miféle úcska szállító maga? Hisz ez egy hányadék. Nem fizetem ki. Leszarom, ne jöjjön, kit érdekel? Igen, lemondom. Viszont kívánom, haver. Nos, Ethan. Evan, ezt tudtam. Bates, láttam már valahol, de hol? Mondjuk minden nap itt, a kínzókamrában. Beszéltél anyáddal? A mai nap ideális a feleltetéshez. Mostanra már mindenki elolvasta a Hamletet. Mindenkinek felteszek egy kérdést, és a felelet alapján kapjátok az osztályzatot. Hál' Istennek a Hamlet, játszottam benne. Vagyis ismerem a darabot. Nem segít rajtad. Mr. Waters, írja le Hamlet jellemét. Hát... Hamlet a darab fontos szereplője. Mert ő Hamlet. Mert hogy ő Hamlet össze-vissza utazgat, sehogy se találja magát. Nem hiszem, hogy érti a dolgokat. Ezt úgy érti, hogy ez az ember... Igen. Valahogy nem találja... magát. Pontosan. Helyes. Igen. 4-es. Ja, kösz. Miss Coleman, Igen, Mr. Bates? milyen konfliktusok vannak a Hamletben? Egyrészt politikai, hiszen Claudius trombitorló, másrészt Ödipuszi, hiszen az anyjába szerelmes. És persze az őrültség kérdése. Valóban látja apja szellemét, vagy egyszerűen őrült? Hát ez finoman szólva erőltetett. 1-es. 1-es? 1-es! De... Mr. Frenelly, ki volt Fortinbras? Most olvasom az új könyvét, és úgy érzem, nagyon lehangol. Mondja el, hogy mit érez. Lehangol. Túltettem magam ezen, de aztán történt valami, és megmondtam neki. És mondja el, mit érez. Hogy ez az, amin dolgoznunk kell, és én nem is tudom. A legjobb barátnőjével szóba sem áll. És a naplójában folyton arról a fiúról ír. És... Mondja el, mit érez. Hát aggódom, hogy... A naplóját olvassa? Hát igen. Hát ez durva. Csúnya dolog, rossz anyadíjas. De nagyon aggódom, hogy ő és a fiú talán... Úgy értem... Ó, állj! Ne tovább! Semmi sincs közöttük azzal a sráccal. Mert ha lenne, nem írogatna a naplójába, hanem csinálná. És a legjobb barátnőjére azért fúj, mert tuti, hogy neki is tetszik a srác. Sőt, a csaj flörtölt is vele. De a lányát szereti, csak még nem cserkészte be, mert az nem lenne korrekt. Szóval a barátnője egy fehér májú dög. Vili? Érdekes, ezt így még soha nem gondoltam végig. Király, végeztünk. Mr. Bates, beszélhetnék önnel? Hát azt hiszem nincs értelme, de csak mondja. Képzeletének mely röppályáján? Vagyis, hogy kaphattam én 1-est? Milyen hibát követtem el? Az osztályzás szubjektív. Ez egyetemi szintű elemzés volt. Elég képzett, hogy ezt megítélje? Az a helyzet, hogy minden bizonnyal. Nos, Hamlet szerint ami történt, megtörtént. Ez a Macbeth maga tudatlan bunk... Bates. Elton Bates. A Griffithsből. Ezt honnan tudja?
Felkért engem, vagyis anyámat a sulibulin, de kosarat kapott. Ez egyáltalán nem És most ideillő a lányánál téma. bosszút, ugye? Így van? Én nem tudom, miről beszél. Ugyan már, ez csak egy gimibuli volt, igazán túltehetné már magát rajta. Ha nem így lesz, az iskolatanács örömmel értesül a szánalmas bosszúról egy diákja ellen. Ja, mellesleg Elton volt barátja, és maga hülye volt. Hát ez marha jó volt. Teljesen kicsináltad. Nem hiszem, hogy Elton Bates ezután sokat szemétkedik velem. De hogy a te anyád... Tényleg, mit mondott? Miről? Hát a péntekről. Ja, azt, hogy nem. Tessék! Figyelj, akkor lesz az előbuli. Ez talán nem éppen olyan fontos. És megmondtad, hogy ilyen alkalom csak egyszer adódik? Ő ezt megérti, de... Ne tess ezzel! Tönkreteszi az életünket! Te vagy a bűnös. Ő sose törődött a zenénkkel. Nem törődött. Nem törődött. Kifizette a gitárleckéket, és megköszöntük neki? Nem hiszem. Ugyan, Anna, te mondtad, hogy anyád nem törődik veled, amióta azzal a pasival jár. Ez nem igaz. Eleget hallottuk tőled. Tényleg? Mi a fene van ma veled? Mintha nem érdekelne a banda. Lányok, csajok, bármelyik este jó. Jaj, ne is folytasd. Megyek. Elhoztad a kocsit? Igen. Kiszállás, én vezetek. Jézusom, mit csináltál velem? Tetszik? Szállj ki, de azonnal! Itt a jogsid? Nincs. A hajam oda lett. És ez mi? Mit raktál a fülembe? Anya, ez fülbevaló. Vedd ki de azonnal! Nem, tök jól néz ki. Ne kekeckedj velem, és ezeket a göncöket holnap visszaviszed. Mindenkinek tetszik, klassz csaj Akár vagy. csak Stevie Nicks. Az ki? Ah, azzal meg mit csinálsz? Csak eszem. Nem eheted ezt a gyors kaját. Miért nem? Azért, mert lemegy a torkodon, és én hízom meg tőle. Ugyan? Az utat nézd. Ó, ez a kaja csak téged fúj fel, de bennem semmi kárt nem tesz. Jaj, anya. Istenem, de finom. Anya, ez szemétség. 8 éve nem ettem sült krumplit. Ó, Istenem, ez mennyei. Vigyázz! De hamar visszajöttek! Milyen szexi a ruhája, Mrs. Coleman, nagyon csinos. Ebédelnek? Nem eszünk, arról beszélnénk, ami szerintünk ebben az étteremben történt. Hogy jól megszivattak. St, majd én beszélek. Jó van. Mikor ma felébredtünk, nem voltunk önmagunk. Igen. Mama! Ne fuss el! Azonnal gyere ide! Hello. Adtál nekik szerencsés ütit? Cu tien tamen chao cue. Voti dau chuo mang mang te ma. Nincs ideó! Nincs gáuszolni! Bujjáó, sien gáó, sien sia! Mit mondott? Kicsit bolond. Hao xiang kuliang ga yu tien tamen sien si boa. Bukanen, csicsádó csegerén, nincs cséjá vagy, ha? Nincs ideó, ha? Yo xin men si doi meren. Gao sumo. Na? Nem tudja, miről beszélnek. Fogalma sincs. Üljenek le, és egyenek valamit. Nagyon is tudja, hogy miről van szó. Verjük meg. Jaj, jó rendben van, nyugodjanak meg. Én nem segíthetek. Csak magukon múlik. Ha a sors beteljesedik, visszatérnek, nem előbb. Milyen sors? Az írás a sütiben. A választ egymásban találják meg. Ha ez megvalósul, visszatérnek. Ez nem nagy ügy. Vagyis szívunk, mint a torkos borz. És nem tesz értünk semmit. Engedménnyel szállítani. Már mondtam, hogy megvan a beszállítónk. Jaj, valamit el kell mondanom neked, anya. Oké, jó ötlet, majd én megcsinálom.